Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Griffsider, a Digitális Legendárium podcastja. Engem Bayer Árpádnak hívnak, és a mai napon Petőfiről fogunk beszélni, méghozzá nem mással, mint Herman Roberttel, történésszel, egyetemi tanárral, a Magyar Történelmi Társulat elnökével. Szervusz! Szervusz! Petőfi napja, 1848. március 15. úgy élez valahogy így a kollektív emlékezetünkben, hogy teljesen egyértelmű, hogy ő az, aki megcsinálja a forradalmat, aki kiáll a Nemzeti Múzeum lépcsőjére, és nem szavalja el ott a nemzeti dalt, vagy erről majd külön is beszélhetünk, de hogy ki volt ő március 15-én forradalmár, de ki volt Petőfi előtte? Petőfi Sándor ugye már március 15-e előtt egy ismert alakja a magyar közéletnek, illetve a magyar költészetnek. Manapság ugye azt mondanánk rá, hogy egy ilyen self-made man, tehát aki gyakorlatilag a saját erejéből jut fel odáig, hogy 1846-47-48-ban már az ország legismertebb költői közé tartozik, dacára nagyon fiatal korának. Tehát ne felejtsük el, hogy ugye a maga 1823-as születésével, vagy 22 végi születésével, erről vannak viták az irodalom történetírásban, illetve magában az életrajzírásban. Hát egy nagyon fiatal ember. Tehát ugye manapság ilyen életkorban szoktak végezni az emberek mondjuk az egyetemen, és költőként vagy íróként, irodalmárként is nagyon ritka, hogy valaki manapság ennyi idős korában befusson. De Petőfi esetében ez a helyzet, ugye 1844-ben a kétkötetes versekkel gyakorlatilag mint egy berobban a magyar irodalmi életbe, és hát egy ilyen szenzációs alakjává válik minden tekintetben egyébként. Tehát egyrészt teljesen megújítja az addigi költői nyelvet, ugye a népiességnek a beemelés az gyakorlatilag belekezdődik, és ezt hitelesen tudja képviselni. Ugye akik utána jönnek, azok között is persze vannak kiválóak, mondjuk Arany János, aki hát ugye egy nyelvzseni, és minden időknek talán a magyar nyelvet legjobban használó költője, de az kétségű, hogy az áttörés maga az Petőfinek a nevéhez fűződik, és hát egyenrangú társává válik a nála 10-20 évvel idősebb költő nemzedéknek, tehát mondjuk Vörös Marti Mihály, az mint egy egyenrangú partnerként kezeli őt, dacára annak, hogy ő volt az, aki 44-ben a Huna alá nyújtott a verseknek a megjelentetésénél. Ugye az életét is mint egy a köz előtt éli. Tehát ez nagyon ritka volt abban az időszakban, de Petőfi tökéletesen tisztában volt mondjuk a sajtónak a szerepével, és hát a Szendrei Júliával való szerelme, illetve a házassága, az is hát írlapi tudósításokban nyomon követhető a különböző akkori magyarországi orgánumokban. Ez sem volt szokás. Tehát ugye szokták rá azt mondani, hogy egy celeb vagy egy influencer volt, de hogyha, hogy is mondjam, a kor követelményeihez, vagy a kor körülményeit figyelembe véve beszélünk ilyesmiről, akkor kétségkívül, hogy az volt. Tehát mások, mondjuk egy Vörös Marti, egy Bajza, vagy akár mondjuk egy Arany János, az messze nem éltek ilyen nyilvános életet, mint amilyet Petőfi élt, vagy mondjuk egy Jókai Mór, de Petőfi tisztában volt az ilyen jellegű propagandának a hatásával, illetve a jelentőségével is, és ez is volt az a tényező, ami kicsit szerintem már lehetővé tette azt, hogy ő 48. március 15-én azt a bizonyos szerepet eljátsza. Tehát nem egy semmiből jött emberről van szó, és hogyha megnézzük azt a társaságot, akikkel együtt csinálja a forradalmat, akkor kétségkívül elmondhatjuk, hogy ő a legismertebb közülük. Talán még Vasvári Pál az, aki valamilyen módon versenyezhet vele, de hát, hogyha mondjuk a korabeli sajtóemlítéseket nézzük, akkor Vasvári a nyomába sem érhet ebben a tekintetben. Neki is van egy nagyon komoly befolyása mondjuk a pesti egyetemi ifjúságra, vagy ugye a Teleki Blanka féle nőnevelő intézetnek az ifjú Csitri leányaira, de mondjuk olyan fajta országos ismertségről, mint amilyenről Petőfi esetében beszélhetünk, ilyenről sem a Vasvári, sem a Jókai, sem mondjuk Irinyi Irányi, vagy a többiek esetében nincs szó. Akkor tehát van egy költői út, egy népszerű irány. Ez mennyire választható külön? És én még oda tenném mellé a közélet politikum világát. Ez három olyan terület, amit a mai fogalmainkkal már azt hiszem, hogy elég jól ismerünk és be tudjuk tenni az embert bármelyik kategóriába, de ez a három mennyire válik szét a reformkorban? Hát igazából ugye Petőfi, ezt az irodalomtörténészek állapították meg, nagyjából 1846-ban kezd el közéleti költészetet művelni. Ott viszont meglehetősen egyértelműek az állásfoglalásai, tehát ő ugye a reformtábornak a legradikálisabb szárnyához kötődik. Nyilván ez nem azt jelenti, hogy részletes kidolgozott reformprogramja van arról, hogy mit kell csinálni a jobbágy kérdéssel, de ő ezt magát a jobbágyrendszert, vagy az úrbéres rendszert egy alapvetően igazságtalan jelenségnek tartja, és úgy véli, hogy csak a nép teljes felszabadítása jelenthet megoldást. Tehát nincsenek részletes megoldási javaslatai, de a fő cél a számára az, hogy a magyarországi nyomorult adózó nép az váljon szabaddá, és a költészetében is emellett foglal meglehetősen egyértelműen állást. Nem különösebben szereti az arisztokratákat, ennek általában hangot is ad a különböző verseiben, bár például a Batthyány Lajos, illetve a Károlyi György feleségéhez, ugye a Batthyányi vagy a Kézicsi Rófleányhoz, azokhoz gyönyörű verset ír az egyik védegyleti rendezvény alkalmából.
Tehát lényeg az, hogy az teljesen egyértelmű, hogy ő a magyarországi reformpárthoz tartozik, azon belül a legradikálisabbakhoz, és a közéleti szerepét, illetve a költészetét is ennek az ügynek a szolgálatába is állítja. Tehát ezek összefonódnak egymással. Nem lehet külön venni, hogy ez Petőfi a közéleti ember, ez Petőfi a költő, és ez Petőfi a nyilvánosan élő ismert személyiség. És mennyire jellemző az, hogy ez minden téren összefolyik a Petőfin kívüli világban, úgymond, mennyire jellemző az, hogy átjárnak ezek között a szektorok között az emberek? Hát olyan mértékben, mint ahogyan ez a Petőfinél előfordul, szerintem nincs másik ilyen személyiség. Talán mondjuk a Lisznyai Kálmánt lehetne ide sorolni, aki hát egy erősen második vonalbeli költő ebben a tekintetben, de mondjuk sem Tompa Mihálynál, sem Arany Jánosnál, sem Jókai Mornál nem nagyon beszélhetünk ilyesmiről. Náluk egyébként a tényleges közéleti szerep az igazából 1848-ban kezdődik. Tehát persze a költeményeikben nyoma van a 48 március előtt is a korszak nagy problémáinak, de azért nem ez igazán a jellemző. Tehát Petőfi ebből a szempontból is egy kiemelkedő személyiség. Mondjuk az idősebb költőtársak közül, hát Vörös Marti az, akinél van egy nagyon erőteljes közéleti tevékenység, illetve közéleti állásfoglalás, és ugye van egy igen jelentős költői, illetve általában irodalmi élet. Március 15-e, ez tényleg Petőfi napja? Ő az, aki ezt tető alá hozza? Milyen szerepe van valójában ezen a napon neki? Hát ugye azt szokták mondani, hogy egy fecske nehezen csinál nyarat. Petőfi egyike volt a fecskéknek, és mondhatjuk úgy, hogy ha ezt a képet tovább visszük, hogy az élen repült a fecske rajban, de hát természetesen egyedül nem tudott volna forradalmat csinálni. Tegyük hozzá, hogy a 48. március 15-e előtti napokban, amikor általában arról folyik a vita az ellenzéki körben, illetve magának a Pilvaxnak a körében is, hogy mit kell csinálni, hogyan kell cselekedni, mikor kell cselekedni, Petőfi ezeken a tanácskozásokon nincs ott. Tudjuk, hogy március 13-án írja meg a Nemzeti Dalt, a Józsefnapi vásáron tervezett nagy aláírásgyűjtési akcióra, de hát aztán 14-én délután, illetve este megjön a Bécsben az előző napon kitört forradalomnak a híre, és ez a Pilvaxnak a radikális fiataljait, tehát a fiatal Magyarországnak a tagjait, hogyha úgy tetszik, arra indítja, hogy másnap a ellenzéki kör egyéb, tehát köznemesi, illetve polgári tagjainak a jóváhagyása, illetve a részvétele nélkül megcsinálják a maguk forradalmát. Van ugye egy lelkesítő forradalmi vers, ez a Nemzeti Dal, illetve hát van egy rövid politikai program, ez pedig az Irinyi József által március 9-e és 11-e között tető aláhozott 12 pont. A 12 pontról egyébként érdemes elmondani, hogy ez nem egy önálló program olyan módon, hogy hirtelen kipattant az ifjaknak a fejéből, hanem ez a Kossuth március 3-án Pozsonyban elhangzott felirati javaslatának a pontokba szerett, és néhány helyen kicsit talán radikálisabbá tett, vagy határozottabbá tett követeléseinek az összefoglalása. Jóval rövidebb formában, hát ugye a Kossuth féle felirati javaslat az több oldal, ez pedig hát 12 egyszerű mondatból áll, hogyha úgy tetszik, vagy 13-ból talán. De lényeg az, hogy eltalálják azt, hogy mikor kell cselekedni, hogy mikor érdemes cselekedni, és ehhez adva van a már említett lelkesítő költemény, illetve adva van az a rövid program, ami mindenki számára befogadható. Tehát mondjuk a Kossuth felirati javaslatát ugyan el lehet olvasni a budapesti híradóban, meg a pesti hírlapban, de hát abból nem lenne forradalom, hogyha azt olvasgatnák fel az utcasarkon, vagy az egyetemen, vagy a kávéházakban. A 12 pont a maga pattogó rövid követeléseivel, megtámogatva a Nemzeti Dalnak a lelkesítő szövegével, ez bőségesen elég ahhoz, hogy tömegeket teremtsen a forradalom mellé. Na most az, hogy mennyire Petőfi napja, ez abból a szempontból érdekes, hogy Petőfi ugye a Márciusi Ifjúság című költeményében egyértelműen önmagát nevezi meg a nap vezérszereplőjének, tehát hogy egy ilyen nap vezérsége, és hogy senkinek a dicsőségével nem cserélne ennek fejében, illetve aztán a lapok Petőfi Sándor naplójából című, hát ha úgy tetszik, inkább visszaemlékezés, mint napló jellegű feljegyzéseiben, és hát egyértelműen saját magát állítja az eseményeknek a középpontjába. Ha viszont megnézzük a forradalomról szóló egyéb tudósításokat, akkor azt látjuk, hogy Petőfinek kétségkívül nagyon fontos szerepe van a nap folyamán, tehát amikor elszavalja a Nemzeti Dalt, amikor a Landerer és Heckenasz nyomdában lefoglalják a nyomdagépet, és ugye a 12 pontot is önálló nyomtatványként közzéteszik, de hát nem ő az egyetlen, akinek ebben nagyon fontos szerepe van. Tehát mondjuk a Vasvári szónoklatainak, a Degréi Alajos szónoklatainak, a Jókai szónoklatainak és a többiek fellépésének legalább ilyen fontos szerepe van. Mondjuk az, hogy a Vasvári olyan közismertségnek örvend, főleg a bölcsészettudomány, de a jogtudományt hallgató fiatalok körében, vagy az orvosok körében. Ennek legalább akkora szerepe van a tömegek megteremtésében, mint annak, hogy Petőfi éppen hol és mikor szavalja el a Nemzeti Dalt. Petőfi viszont ugye, ha úgy tetszik, jobban tisztában volt a sajtónak a jelentőségével, vagy a propaganda jelentőségével, és hát mint egy pozíció
legitimálta magát a NAP vezérségének a szerepére. Hogy ez a többiek mit szóltak, vagy mit nem szóltak, ez nem derül ki a forrásokból, de miután több kortársi visszaemlékezésünk van, olyan is, ami egy-két héttel az események után született, amelyből teljesen egyértelműen tisztázható, hogy nem Petőfi a legfontosabb szereplő, hanem egyike a legfontosabb szereplőknek, tehát én nem tagadom az ő szerepének a fontosságát, csak azt gondolom, hogy a többieknek is igazságot kell szolgáltatni. Tehát lényeg az, hogy Petőfi ezekkel a nagyon jól elhelyezett célzásokkal, akár a versről van szó, akár pedig a Petőfi Sándor naplójának a beszámolójáról, ezzel gyakorlatilag az utókor számára is kijelölte a saját helyét a forradalom vezetőjeként. Hát úgy tűnik, hogy ő tudatosan használta a sajtót és kommunikált, ma talán így mondanánk. Azon a napon pedig egy volt a szűk csoporton belül. Mit hoz ez a nap Petőfi életében? Beszéltünk arról, hogy március 14-én mi van, március 15-én. A forradalom utáni napokban, időszakban mi változik? Hát ugye Petőfi nagy valószínűség az ő híre és az ő neve ezzel a március 15-i szerepléssel is, főleg a nemzeti dallal, eljut az országnak azokra a részeire is, ahol esetleg korábban nem tudtak róla. Tehát ugye a nemzeti dalt már ebben az időszakban például több fordításban közzéteszik német nyelven, ugye a magyarországi városi polgárság hát alapvetően nem annyira magyar, mint inkább német nyelvű, tehát ahhoz, hogy kellőképpen föl lehessen őket lelkesíteni, az el kell tudniuk olvasniuk. A verset ugye a különböző hírlapi beszámolókban is folyamatosan megjelenik a Petőfének a neve, tehát egy országosan ismerté váló személyiségről van szó, több helyen díszpolgár ráválasztják, szabadkirályi városokban Kossuth-tal, Batthyányival, tehát mondjuk a korpolitikus nagyságaival együtt. Ez mutatja azt, hogy felértékelődik a szerepe még a korábbihoz képest is. És hát van egy olyan feltételezés, ami szerintem eléggé lehetségesnek látszik, hogy Petőfivel egy kicsit ezután elszaladaló. Tehát, hogy azt gondolja, hogy ennek a napnak a vezérsége ez arra predesztinálja őt, hogy a továbbiakban is ilyen meghatározó szerepet játszon. És kétségtelen, hogy egészen 1848. április 11-éig, tehát az áprilisi törvények szentesítéséig és a kormánynak a kinevezéséig, a pesti további forradalmi eseményekben ő nagyon komoly szerepet játszik, ugye beválasztják a pestvárosi, aztán pedig a Pest megyei rendreügyelő választmányba vagy bizottmányba. Ott van, ha úgy tetszik, a szűkebb értelemben vett forradalmi vezérkarban. Amikor Bécsből rossz hírek érkeznek, mondjuk, hogy az uralkodó nem akar szentesíteni bizonyos törvényeket, vagy szűkíteni akarja a magyar kormánynak a mozgásterét, akkor az ez ellen tiltakozó tömeggyűléseknek a megszervezésében és a menedzselésében Petőfinek nagyon komoly szerepe van. Tehát kétségkívül, mint szónoknak, mint agitátornak, mint lelkesítő személyiségnek folyamatosan van egy szerepe egészen 48. április 11-éig, de április 11-e után nem veszi észre, hogy gyakorlatilag a forradalom véget ért. Tehát, hogy most a konszolidáció jön, és ugyanúgy akarja tovább csinálni a dolgokat, mint ahogy március 15-e és április 11-e között. Még egy dologról ugye érdemes mindenképpen beszélni vissza csatolva március 15-éhez, ez pedig az, hogy hol hangzott el a nemzeti dal ezen a napon. Ugye a Nemzeti Múzeumnak a lépcső oszlopánál, ott máig is ott van az emléktábla, hogy Petőfi Sándor innen szavalta el március 15-én a nemzeti dalt. Amennyire a történeti források alapján meg tudjuk állapítani, ez nagy valószínűséggel nem igaz. Tehát éppen a Petőfi a tanúrá, hogy ez nem történt meg. A nemzeti dalnak az egyik kéziratán van egy saját kezű feljegyzése, amelyben följegyezte azt, hogy aznap hol szavalta el a verset. És ugye az Ifjak Kávéháza szerepel benne, az Orvosi Egyetem, azt hiszem a jogászkar, illetve a nyomda. És az azt követő helyszínek nem szerepelnek, holott teljesen egyértelmű, hogy magát a feljegyzést március 15-e után, 17-én vagy 18-án írhatta. Na most, hogyha ő elszavalta volna 15-én ezt a verset a Nemzeti Múzeum előtt, hát soha életében korábban nem volt ekkora közönsége, tehát azért nyilván emlékezett volna. De nem írta bele a szavalatot ebbe a bizonyos Lapok Petőfi Sándor naplójából című visszaemlékezésébe sem, és a korabeli forrásokban sincs nyoma. Tehát összesen egy korabeli levél említés van arról, hogy ő szavalt volna a Nemzeti Múzeumnál, de hát erre mondják azt, hogy egy feske nem csinál nyarat, tehát hogyha a többi forrás erről hallgat, akkor szerintem inkább ezeknek kell ebben a tekintetben hinni. Az egyébként simán elképzelhető, hogy Petőfi a későbbiekben, mondjuk ezekben a március közepi végi, április elejé tömeggyűléseken esetleg elszavalta ténylegesen a nemzeti dalt, mert több ilyen tömeggyűlést tartottak még a Nemzeti Múzeumnál, ez ugye egy ilyen kedvenc helyszínévé vált az ilyen jellegű tömegtüntetéseknek, de március 15-én erről nem tudunk. És ha már itt tartunk, még egy manapság nagyon népszerű mítoszról vagy legendáról beszélnék, ugye, hogy egy Szikra Ferenc nevű jurátusnak tulajdonítják azt, hogy a nemzeti dal az úgy kezdődik, hogy talpra magyar íja haza.
haza, nem pedig úgy, hogy rajta magyar híja haza, mert hogy állítólag látta, amikor a Petőfi írta a verset, és ott ugye az szerepelt, hogy rajta magyar, és akkor a Szikra Ferenc mondta Petőfinek, hogy hát Sándor ahhoz, hogy rajta legyen, ahhoz először talpra kell állni, és Petőfi ugyan nem szerette, hogyha beleszólnak a versírásba, de hát akkor hógott-mógott, de kihúzta ezt a sort, és ugye így került a rajta magyar helyett talpra magyar. Az a probléma, hogy megvan a vers kézirat. Pontosan két kézirata is van a nemzeti dalnak. Az egyik az valószínűleg egy ilyen tisztázati példány. Lehet, hogy ez volt nála a nyomdában, amikor kinyomtatták 15-én a költeményt több száz vagy több ezer példányban. De megvan a fogalmazvány is. És a fogalmazványban egyértelműen úgy kezdődik, hogy talpra magyar. És utána viszont úgy folytatódik, hogy most vagy soha, és azt húzta ki, és afelé írta oda, hogy híja haza. Egyébként meg tudjuk, hogy otthon írta Szendrei Júliának a társaságában a verset, tehát Szikra Ferenc tudomásunk szerint nem vendégeskedett éppen a Petőfi házaspárnál, nem állt módjába beleszólni abba, hogy milyen módon születik meg a költemény. Ez ugye azért érdekes, mert azt mutatja, hogy a nemzeti dal az önmagában egy olyan erős brand, ahogy manapság mondani szokás, hogy önálló legendák keletkeztek vele kapcsolatban. Menjünk akkor tovább, és még ez az időszak szerintem érdekes lehet a március 15 és április 11-e között. Tömeggyűlések vannak Pesten, valami elindul, mi az, ami ebben a nem egész egy hónapban történik országosan Magyarországon? Hát ugye a március 15-i forradalom a lehető legjobbkor történt, hiszen a Magyarországgyűlésnek a küldöttsége ezzel a Kossuth-féle felirati javaslattal éppen 15-én indult el Pozsonyból Bécsbe, hogy fölvigye az uralkodónak. Na most ugye Bécsben addigra már nem leverték, hanem lecsillapították a forradalmi mozgalmat, ugye az uralkodó megígért, hogy alkotmányt ad a birodalom népeinek, ez a bécsieknek nagyjából elég is volt. Persze a magyaroknak nagyon örültek, amikor megjöttek, ünnepelték őket, vállukra emelték, éjjenezték, és így tovább, és így tovább. De hát a Burgban, meg az osztrák kormány szervekben ugye azt gondolták, hogy hát nem fognak engedni. És miután Bécsben nyugalom volt, ezért ezt minden további nélkül meg is tehették volna. És amikor már azon gondolkodtak, hogy visszautasítják a magyar javaslatokat, akkor jött meg a hír, hogy hát Pesten is kitört a forradalom. Sőt, ugye egymás után jöttek a hírek aztán arról, hogy ugyanilyen forradalmi mozgalmak voltak, ugye, hogy a Tócsában, amikor követ dob az ember, és a víz hullámok vagy a fodrok úgy szétszaladnak ezek a körök, hát Pest után jött, mit tudom én, Székesfehérvár, Eger, Miskolc, 60, tehát ahogy terjedtek a hírek, és hát gyakorlatilag egészen Erdélyig elterjedtek ezek a dolgok. Ezek mind békés események voltak, de hát azért mindenütt összejött pár százok, pár ezer ember, követelték ugye a 12 pontnak az elfogadását a kormányzat részéről, ami hát gyakorlatilag a Kossuth-féle felirati javaslat, független felelős kormányt, és így tovább, és így tovább. És hát Bécsbe is jönnek a hírek arról, hogy országosan nyugtalanság van, és ennek nagyon komoly hatása van abban a tekintetben, hogy ezért is engednek a Magyarországgyűlés küldöttségének. Tehát ezért is nevezik ki többek között Batthyány Lajost miniszterelnökké, és ezért mennek bele abba, hogy a felirati javaslatban foglalt javaslatokból azokból törvények legyenek, és hát ugye április 11-ére 31 ilyen törvénycikk meg is születik, amelyek alapvetően kerettörvények, de lehetővé teszik azt, hogy a polgári átalakulásnak az alapvető követelései azok keresztül menjenek, tehát felszámolják az úrbéres viszonyokat, ezt nevezzük jobbágyfelszabadításnak, megszületik a törvény előtti egyenlőség, kimondják a közteherviselésnek az elvét, a szólásszabadság, sajtószabadság, gyülekezési szabadságnak az elvét, és így tovább, és így tovább. Nem rendeznek minden kérdést részletesen, ugye ezt már a későbbi népképviseleti országgyűlésre akarják hagyni, viszont már nem lehet visszaforgatni az időnek a kerekét, tehát nem lehet visszavenni a március 15-e előtti állapotba, és az, hogy ez bekövetkezik, ebben alapvető szerepe van a március 15-i forradalomnak is, alapvető szerepe van egyébként a többi fővárosi mozgalomnak is, tehát március 16-ától egészen nem tudom, április 9-ig, 10-ig, és Petőfinek is ebben a tekintetben van egy nagyon komoly szerepe. Tehát a forradalom gyakorlatilag céltér, és olyan céltér, ami a forradalom nélkül kevésbé elképzelhető lett volna. Nagy valószínűséggel igen, tehát ugye azóta is van egy ilyen látens vita a magyar közvéleményben, hogy hát ugye ez a Kossuth vagy Széchenyi, hogy a békés út vagy a forradalmi út, de hát tegyük hozzá, hogy maga Széchenyi is 48. március 15-én ott volt az országgyűlési küldöttségnek a soraiban, sőt ő javasolta azt, hogy vegyék rá az uralkodót arra, hogy István főherceg Nádort tegye meg teljhatalmú helytartójává, aki az ő távol létében bizonyos felségjogú kivételével gyakorlatilag minden ügyben intézkedhet. És hát ugye István Nádor az, aki ő felségének a szóbeli jóváhagyásával kinevezi Batthyány Lajost miniszterelnökké. Tehát ebben az időszakban azt lehet mondani, hogy az ókonzervatív vagy az új konzervatív tábornak a nagyon elvetemült vagy nagyon elszánt tagjain kívül gyakorlatilag nincs olyan politikai csoportosulás, amelyik ne úgy látná, hogy ez a március közepi fordulat, ez egy alapvető változást hozott Magyarországnak és Ausztriának a viszonyában, és hogy ez egy pozitív változás.
Tehát ugye egy Eszterházi Pál herceg beáll a kormányba, pedig hát politikai nézetei tekintve messzebb volt Batthyány Lajostól, mint mondjuk Petőfi Batthyánytól. Április után említetted, hogy konszolidáció következik, és Petőfi ezt lassan érti meg. Az ő életének a kereke hogyan fordul, és itt, ha jól sejtem, nagyjából őszig lesz egy következő korszakunk, amíg el nem kezdődik a szabadságharc. Igen, de hát ezen belül vannak az alperiódusok. Tehát ugye az áprilisi törvények nem minden kérdésben intézkednek egyértelműen, és az egyik ilyen kérdés az éppen a hadügynek a kérdése. Tehát, hogy a Magyarországon állomásozó császári királyi hadsereggel, illetve a Magyarországról kiállított császári királyi egységekkel, amelyek nem is feltétlenül vannak itthon, hanem Itáliában, Galíciában, Csehországban, Ausztriában állomásoznak, hogy a magyar kormány ezekkel rendelkezhet-e vagy sem. És az áprilisi törvények ebben a tekintetben nem egyértelműek. Tehát van egy ilyen általános megfogalmazás arról, hogy a honvédelmi ügyek is a kormány alá tartoznak, de hogy ezek pontosan mit jelentenek, ezt nem lehet tudni. Na most ugye ebben az időszakban kezdődik meg a nemzetőrségnek, a forradalom önvédelmi erejének a szervezése, ami egy rendvédelmi testület, tehát nem tévesztendő össze magával a hadsereggel, de hát ez azt jelenti, hogy a felnőtt férfi lakosságnak egy jelentős részét, több százezer embert ugye katonai módon ki kéne képezni, megtanítani a fegyverforgatásra, és fel is kéne őket lehetőleg fegyverezni. Az országban fegyvergyártás nem folyik, csak nagyon kisipari vagy céhes ipari méretekben, tehát ahonnan fegyvert lehet szerezni, ezek a katonai raktárak. És hát a katonai raktárak fölött pedig ott ülnek a főhadparancsnokok, akik az ország egyes területeinek a katonai adminisztratív, illetve vezénylő tábornokai, hogyha úgy tetszik. És hát ezek nagyon nem akarnak fegyvert meg lőszert adni a nemzetőrségnek, többek között arra hivatkozva, hogy ők nem kaptak erre utasítást Bécsből. És a dolog odáig fajul, hogy éppen a budai, tehát a magyarországi a legnagyobb területet, ugye ez a Horvátország, Szlavónia, Szerémség, a Temesi vagy a Bánság, illetve az Erdély nélküli magyar területeket jelenti a magyarországi főhadparancsnokság. Ennek a vezetője, Ignác Lederer lovassági tábornok, hát ugye egyrészt minden módon igyekszik lassítani a nemzetőrség felfegyverzését, másrészt pedig határozottan azt állítja, hogy nincs elegendő fegyver a budai és a pesti fegyvertárakban, és amikor megvizsgálják ezeket a fegyvertárakat, akkor kiderül, hogy hát annyi valóban nincs, hogy mindenkinek jusson, de mondjuk jóval több van, mint amennyiről a Lederer hajlandó volt egyáltalán beszámolni. Na most ennek következtében május 10-én az esti órákban az egyik ilyen radikális szervezet, a Demokrata Klub, az egy macskazenét szervez a Szentgyörgy téren, a főhadparancsnoknak a szállása elé. Ez ugye azt jelenti, hogy ott sokan megjelennek a sötétedés utáni órákban, fazekakkal, tányérokkal, fedőkkel, különböző, hát mit tudom én, dobbalsíppal, mindennel, ami nagyot szól, és ott hát elkezdenek irtózatos zajt csinálni, ugye ezt nevezik macskazenének. Ez a forradalomnak egy bevett módja, tehát Bécsben is így érik el a polgármesternek a leköszönését, ugye, hogy folyamatosan zavarják az éjszakai nyugalmát, de hát a Lederernek nincs különösebb humorérzéke, és katonaságot rendel ki a tüntetők ellen még, és be is veti őket, vagy be is veti a katonaságot, aminek a vége az, hogy szétverik ezt a tüntetést. Fegyveres kézzel lőni ugyan nem lőnek, de az elszenvedett sérülésekbe egy orvosna hallgató fiatalember bele is hal, és hát nagyon sok tucatnyi súlyos sebesült van, mert hogy a katonaság meglehetősen brutálisan lép fel. Na most ebből óriási botrány lesz, annál is inkább, mert május 7-én az uralkodó már a magyar kormány alá rendelte a magyarországi főhadparancsnokságnak az erőit, meg is kapta Lederer az erről szóló uralkodói rendeletet, és ennek ellenére a Budapesten lévő minisztereknek a felszólítására sem hajlandó visszarendelni a katonaságot. Tehát itt egyértelműen egy ilyen erődemonstrációról van szó, hogy na majd ő megmutatja, hogy mit lehet. Ugye Batthyány nincs éppen a fővárosban, hanem Bécsben tárgyal a többek között ezekben az ügyekben, ugye így is sikerül ezt elérnie, és hát ugye a főváros lakossága megdöbbenettel látja, hogy itt a katonaság a békés polgárság ellen lép fel, és nem tudnak velük mit csinálni. Ugye már másnap egy nagy gyűlés jön össze a Nemzeti Múzeumnál, ahol Petőfi is tart egy szónoklatot, és ugye azt mondja, hogy ő erre a kormányra nem hogy a hazáját, de a családját, sőt még a kutyáját sem bízná. És hogy mondjon le a kormány, ez a lényege a dolognak. Már a Batthyányi kormány. Ugye a márciusi ifjak egy része is beáll ebbe az akcióba, de hát a többség az nem annyira, ugye Vasvári Pál az például ebben az időszakban már a pénzügyminisztériumban titkár. Tehát ő is azt gondolja, hogy ezzel valamit kell csinálni, de mondjuk messze nem ilyen radikális, mint a Petőfi, és hát itt a Petőfi meg az eszme társainak egy része, az gyakorlatilag egy hónappal a kormány hatalomra kerülése után már meg akarja buktatni a kormányt, mondván, hogy az nem kellő határozottsággal lép fel az ilyen jellegű atrocitásokkal szemben. És valóban van itt egy ilyen néhány napos kormányválság. Petőfi viszont elnézi a helyzetet, ha úgy tetszik, mert hogy a tömegek, itt a politizáló tömegekről van szó természetesen, vagy a közvélemény,
A közvélemény nyugalmat akar. Tehát nem azt akarják, hogy a kormány lemondjon, hanem azt akarják, hogy a kormány erős legyen. És miután Lederer kénytelen áruhában elhagyni a fővárost, és le is váltják aztán a pozíciójáról, sőt, megkezdik egy vegyes polgári katonai bizotmánnyal a vérengzésnek a kivizsgálását, és a felelősöknek a megnevezését. Tehát ebből látszik, hogy a kormány igenis úgymond nem csak a helyén van, hanem a szíve is a helyén van. Hát ugye ebből mindenki azt érzékeli, hogy itt a Petőfiék túllőttek a célon, és Petőfi népszerűségvesztése az ebben az időszakban kezdődik meg országosan. Tehát úgy látják, hogy ő egy olyan személyiség, aki képtelen nyugton maradni, és hogy folyamatosan megbontja a békét. Na most ugye mindez a Petőfinek a nem nagyon szerencsés hírlapi nyilatkozatai is hozzájárulnak. Ugye már áprilisban van egy verse, amikor az uralkodó nem hajlandó szentesíteni a magyar kormány hatásköréről szóló törvényt, amelyben hát ugye azt írja, hogy nincsen többé szeretett király. Na most ugye a magyar közvéleménynek a 99% az monarchikus érzelmű. És a trónon pedig hát 5. Ferdinánd ül, tehát az uralkodó iránt van egyfajta kegyelet a tömegekben, a parasztságtól egészen ugye a főnemességig. Tehát Petőfi, ha úgy tetszik, több ponton is szembe megy a közvéleménnyel, és ami aztán ezt abszolút nyilvánvalóvá teszi, az a népképviseleti választás. Az országgyűlést a kormány összehívja május közepén, július első napjaira, és hát júniusban pedig lezajlanak ezek a különböző választások, ugye most már népképviseleti alapon, tehát akinek a vagyona, az értelmiségi végzettsége, vagy pedig a jövedelme olyan, az választóvá, illetve választhatóvá válik. És Petőfi is elindul a Kiskunságban, a szabadszállási választókerületben, megpróbál parlamenti mandátumhoz jutni. Na most erre szokták azt mondani, hogy ennél rosszabb helyen gyakorlatilag el se indulhatott volna. Tudnélik, az apja ott volt kocsmáros, még a 30-as, 40-es években, és egyrészt nem sikerült beilleszkedni a helyi establishmentbe, ugye nem volt saját jogán birtokolt földje, ugye itt a jászok és a kunok azok nagyon büszkék voltak a redemcióra, amikor megváltották magukat a német lovagrendnek az uralma alól Mária Terézia uralkodása idején, és hát ugye az, hogy valakinek redemciója van, az azt jelenti, hogy saját birtokkal rendelkezik a jászkunságban, de most ugye a Petrovics Istvánnak ilyet nem sikerült szerezni annak idején, sőt, meg is bukott személyileg, üzletileg és minden tekintetben, és Petőfi ugye egy ilyen bukott embernek a gyermekeként érkezik meg a szabadszállási választókerületbe. És még ez se lenne feltétlenül baj, de ír egy olyan politikai nyilatkozatot a választóihoz, amiben hát mindennek elmondja őket, csak rendes embernek nem. Tehát ugye olyanok szerepelnek a szövegben, hogy Magyarország 48 márciusa előtt egy kutya alázatosságú ország volt, és ti ebben a virtusban inkább az első köz, mint az utolsókhoz álltatok közel. Írja a saját választóinak. Aztán még van valami ilyen is, hogy hát ő úgy képzeli, hogy Magyarország egy ilyen nagy, gyalulatlan tölgyfa, amelyből létre kell hozni azt az asztalt, ahová a nép odaülhet, ugye az egyenlőség lakomájából falat hozni, és hogy hát ő gyalúnak ajánlja magát, sok faragatlan tuskót meggyalultam már. Na most ezt le lehet fordítani úgy, hogy faragatlan tuskók vagytok, de hogyha megválasztotok, akkor minden rendben lesz ebben a tekintetben. És hát van vele szemben egy nagyon erős helyi ellenérzés, ott a főleg a helyi elit részéről, ugye az egyik református papnak a fia indul el vele szemben, egy Nagy Károly nevezetű, egyébként többé-kevésbé jóra való fiatalember, és hát ami elképzelhető választási visszaélésként, azt mindent megcsinálnak Petőfivel szemben. Lényeg az, hogy amikor kitűzik a választásnak a napját, akkor Petőfit, illetve a választóit be se engedik szabadszállásra, és az ő távol létében történik meg a választás. Magát a választási jegyzőkönyvet gyakorlatilag meghamisítják, tehát ugye úgy állítják ki, mintha nem is lett volna ellenjelölt, hanem közfelkiáltással választották volna meg ezt a bizonyos Nagy Károlyt, és hát Petőfi hiába keresi az igazát a parlamentnél, különböző okoknál fogva ez nem jön össze. Tehát nem jut parlamenti mandátumhoz, és ez megint egy olyan tényező, ami azt jelzi, hogy hiába a március 15-én, illetve a március-április folyamán szerzett népszerűség, ezt nagyon nehéz megőrizni és nagyon nehéz megtartani, és Petőfi hát ebből jócskán elveszített. Tehát gyakorlatilag, amikor összeül a népképviseleti országgyűlés, akkor ő a karzatról nézheti azt, hogy miről döntenek, és mondjuk a újságcikkekben foglalhat állást különböző kérdésekben, de nincs ott tevőleges tényezőként, míg mondjuk például Irányi Dániel, ugye a márciusi ifjak egyike, vagy Irinyi József, a 12 pontnak a megfogalmazója, ők ott vannak a parlamenti széksorokban. Ezután a hát kudarc után Petőfi konszolidálódik, vagy megy tovább? Hát, hogyha az újságcikkeit, illetve a levelezését, meg a költeményeit nézzük, akkor nem. Tehát ő továbbra is abban reménykedik, hogy Magyarországon is, ahogy mondjuk 1789 és 94 között Franciaországban, hogy lesz egy folyamatos radikalizálódás, és hogy előbb-utóbb el fog jönni a jakobinus diktatúra.
de erre nincs kereslet az országban. Tehát van egy-két forró fejű még talán rajta kívül, aki ilyesmiket képzelek, de mondjuk a Petőfi a legjelentősebb ezek közül, de még a márciusi ifjak egy jelentős része sem gondolja, hogy ez lenne a fontos. Tehát mindenki úgy gondolja, hogy a forradalom vívmányait meg kell őrizni és meg kell védeni. Megkezdődnek a nemzetiségi mozgalmak, ugye a Horvátországban Jelosics Horvátban nyíltan felmondja az engedelmességet. Lehet érzékelni, hogy Bécsben vissza akarják csinálni a 48 márciusa előttire a közjogi felállást Magyarország és Ausztria között, tehát Magyarországot alá akarják rendelni a továbbiakban az Özbirodalomnak, és persze Petőfinek ebben a közvélemény mozgósításában valóban lehet fontos szerepe, de ő nem csak a forradalom védelmén gondolkodik, hanem a forradalom radikalizálódásán is. Tehát egy elitcsere is megfordul a fejében, ugye van az egyik írásában arról van szó, hogy hát ő látja maga előtt, hogy felállítanak 8 akasztófát, és az a 8-an fognak lógni, ezek a Batthyány kormánynak a tagjai. Na most ugye ezek között nem csak Batthyány Lajos van ott, meg Széchenyi István, hanem mondjuk Kossuth Lajos vagy Szemere Bertalan is, akik politikai nézeteikben időnként azért inkább a Petőfihez, mint mondjuk a Deákhoz vagy az Ötvöshöz állnak közelebb. És erre nincs kereslet a közvéleményben, tehát lényeg az, hogy Petőfi keresi, ha úgy tetszik, a helyét. Közben ugye tudni kell azt, hogy a felesége terhes lesz, Szendrei Júlia, egyes feltételezések szerint március 15-én történhetett maga a dolog, mert hogy ugye december 10-e, 15-e, azt hiszem 10-én születik meg az Oltánka, tehát minden további nélkül elképzelhető, hogy a forradalomnak a gyümölcse volt ő is ebben a tekintetben, tehát ugye a családja eltartásáról is gondoskodnia kell, és hát a jövedelmei azok nem nagyon emelkednek, hanem inkább csökkennek. Ugye az emberek ilyen időben nem annyira verses köteteket vesznek meg hasonlókat, hanem hát ugye egyéb dolgokra fognak adományozni. Lényeg az, hogy eljön a szeptemberi válság, tehát a Batthyány kormány lemondása, Jelosicsnak a nyílt támadása, és Petőfi úgy gondolja, hogy akkor itt most neki megint lehet valami fajta szerepe. Ugye szeptember végén egy ilyen agitációs körútra megy, Páciumba, illetve Erdélybe indul a Székelyföldre, de a román néplázadásnak a kitörése miatt oda már nem jut el, és hát a családjának a biztonságba helyezéséről is gondoskodnia kell. Ugye a Júlia Erdődön van, és hát azt is veszélyeztetik a román felkelők, először fölhozza őket Pestre, aztán pedig hát utána elviszi őket Debrecenbe, annál is inkább, mert kinevezik egy honvéd zászlójnak a századosává. Ezt Nyári Pálnak az Országos Honvédelmi Bizottmány, ugye akkor már ez viszi a végrehajtó hatalmat, az Országos Honvédelmi Bizottmány egyik tagjának a közbenjárására kapja meg ezt a századosi kinevezést. Ez egy elég nagy rangemelkedés egyébként, hiszen ő az 1830-as évek végén volt egy ideig katona, de hát ott közlegényként szerelt le a császári királyi hadseregből, ami azt jelenti, hogy az alapvető ismeretei persze megvannak arra, hogy mondjuk kiképezze a legénységet, hiszen fegyverfogás, különböző mozdulatok, tisztelgéstől a jobbrát, balráton át a hátralacig, minden ilyesmi az a vérében van, de hát az élettől függetlenül itt gyakorlatilag több tiszti rangot ugrik. Tegyük hozzá, hogy az öccse Petőfi István az beáll katonának a 6. honvédzászlóhajba, és soron lép elő századosig a szabadságharc folyamán, tehát közvitézből viszi föl tizedes őrmester, hadnagy fő, hadnagy, stb. Így megy előre, Petőfi pedig hát ugye helyből lesz százados ilyen módon. És hát itt is mindjárt kialakul egy konfliktus helyzet, tudniillik, novemberben az alakulatot lerendelik a délvidékre a szerbek ellen, de ekkor már Szendrei Júlia ilyen minden órás terhes, tehát bármikor megszülhet, és Petőfi szabadságot kér az ászlói parancsnokságtól, illetve az Országos Nemzetőrségi Haditanácstól, ugye arra hivatkozva, hogy hát a felesége bármikor szülhet, ezt meg is adnák neki, de nem jön meg időben az engedély, és lényeg az, hogy az alakulat úgy vonul el, hogy a Petőfi engedély nélkül hátra marad. És ugye így mennek le a délvidékre ezek a katonák, a Petőfi gyakorlatilag soha nem csatlakozik ehhez az alakulathoz, így aztán a későbbiekben törlik is ott a tiszti létszámból. Folyamatosan bombázza a Honvédelmi Bizottmányt, a Hadügyminisztériumot az újabb és újabb szabadságkérelmeivel, egészen addig, amíg egyrészt december közepén megszületik az Oltánka, másrészt pedig hát december közepén bekövetkezik a császári királyi csapatok főerejének az összpontosított támadása Magyarország ellen, és hát bármikor várható, hogy egyrészt elösik a főváros, másrészt pedig hát akár az egész országot elfoglalhatják, és Petőfi ebben a helyzetben fordul Kossuth Lajoshoz, a Honvédelmi Bizottmány elnökéhez, és azt kéri, hogy léptessék őt elő honvédő nagyjá. Ez ugye zászlóhajparancsnoki pozíciónak felel meg, adjanak a keze alá egy zászlóhajat, hogy ő ezt kiképezi, és akkor az első sorokban fog harcolni. És hát Kossuthnak jó humora van, ugye nem válaszol erre a dologra. Lényeg az, hogy Petőfi aztán a harctére kerül, de előtte megkezdődik a magyar felső katonai vezetéssel a személyi konfliktusainak a hosszú sorozata. Tehát gyakorlatilag szinte mindenkivel összevész, akivel össze lehet veszni, és akivel találkozik. Ez az első századosi kinevezés, ez egy ilyen, adok egy pozíciót, hogy legyen valami megélhetésed, vagy mi volt e mögött, hogy
Nagy valószínűséggel benne lehetett ez is, tehát Nyári Pál és Petőfi személyesen is nagyon jóban voltak, ugye egy századosi fizetésből már azért úgy meg lehetett lenni. És Petőfi számára ez egy komoly segítség volt. Ugyanakkor tegyük hozzá, hogy kedves Gyula barátom, ugye írt Racki Rita irodalom történésszel egy közös kötetet Csataterek Petőfie címmel, és megnézte a 48. októberi honvédtiszti kinevezéseket. És azért nem volt példa nélkül álló az, hogy valaki mondjuk a császári királyi hadseregben legénységi állományuként szolgált, és a honvédseregben rögtön főhadnagy vagy akár századosi kinevezést kapott. Most nem is beszélve mondjuk az önkéntes mozgó nemzetőrségnek a tisztjeiről, ahol minden további nélkül egy vármegyei alispámból, vagy jegyzőből, vagy szolgabíróból főhadnagyot, hadnagyot, százados csináltak, és amikor az alakulatot átszervezték szabályos honvédzászlóaljá, akkor megkapták ugyanezt a rangot mindenfajta tényleges katonai tapasztalat nélkül. Tehát itt nem arról van szó, hogy a Petőfi egy kivételes kegyben részesítették, de kétségkívül volt mögötte egy ilyen jó indulatú gesztus is. Na most ugye, hogyha végignézzük a Petőfinek a 49. július 31-ig hátra lévő pályáját, akkor azt látjuk, hogy a rengeteg konfliktusa ellenére azért a forradalom és a szabadságharc vezetőinek egy jelentős része alapvetően jó indulattal viszonyult hozzá. Legyen szó akár Kossuth Lajosról, aki egyébként személyesen nem annyira kedvelte a Petőfit, vagy legyen szó Szemere Bertalanról, korábbi és későbbi belügyminiszterről, miniszterelnökről, felső magyarországi kormánybiztosról, vagy akár Görgei Altóról, a fővezérről és a hadügyminiszterről, és hát akkor még Bemapóról, akivel ugye Petőfi személyesen is jóval van, róla nem is beszéltem. Tehát tudták, hogy egy nehéz személyiségről van szó, és mindig, amikor valakivel konfliktusba került, akkor így kezdtek ezt elsimítani valamilyen módon, és hát Petőfi számára egy ilyen viszonylag jobb megoldást alkalmazni. Tegyük hozzá egyébként, hogy Petőfi 48 nyarán, illetve 48 kora őszén a két legjobb barátjával, vagy majdnem a két legjobb barátjával is összevész. Ugye az egyik az atyai jó barátja Vörös Marti, aki a magyar hadsereg felállításáról szóló törvénynek a vitájában a kormány indítványa mellett szavaz, ugye a kormány indítványának az a lényege, hogy a kiállítandó újoncokból föl kell tölteni a császári királyi hadsereg Magyarországon állomásozó és magyarországi kiegészítésű alakulatait, sőt pót századokat, vagy akár pótzászlóaljakat is kell melléjük szervezni, és ha még így is marad fölösleges újonc, akkor ezekből honvédzászlóaljakat, tehát ugye önálló magyar alakulatokat kell szervezni. Ez egy kompromisszumos javaslat, ugye az a lényege, hogy az uralkodó számára is elfogadhatóvá váljon maga a törvényjavaslat. De Petőfi úgy látja, hogy Vörös Marti ezzel elárulta a nemzeti függetlenségnek az ügyét, és egy versben neki esik atyai jó barátjának, és ugye úgy fogalmaz benne, hogy nem én tépem le homlokodról, magad téped le a babért. Vörös Marti pedig egy nagyon szellemes kétsoros epigrammában, hát ugye jelzi Petőfinek, hogy jobb az, hogyha tudja, hogy hol van a helye a táplálékláncban. Ugye Petőfi ennek kapcsán összevész aztán Jókai Mórral, a életképeknek a szerkesztőjével, mert hogy Jókai nem helyesli Petőfinek ezt a fajta fellépését, és a tetejében van még egy személyes szál is, hogy a Jókainak ekkor bontakozik ki a szerelmi kapcsolat a Laborfalvi Rózával, amiből később házasság is lesz, és hát Petőfi, aki, hogy is mondjam, egy forradalmára alkat volt, de a mindennapi életben egy igazi nyárspolgár, tehát nehezen viselte, hogy valaki egy nála idősebb, és már házasságon kívüli gyermekkel rendelkező nő iránt táplál érzelmeket, és azt akarja az oltárhoz vezetni. Petőfi ezen szörnyen összevész Jókaival, szóval lényeg az, hogy 1848. augusztus-szeptemberében még két ilyen nagyon fontos támasza is kiesik, aztán Vörös Marti persze megbocsát neki, Jókaival is a későbbiekben jóban lesznek, ugye Jókaival nagyon nehéz volt összeveszni, de lényeg az, hogy Petőfi valóban nem egy könnyű személyiség. Akkor tehát a szabadságharc első időszaka úgy telik neki, hogy konfliktusai vannak, lenne egy feladata, kötelessége a seregnél, de közben meg ott vannak az apai örömök és a családdal való foglalatosság, és ebben a háromszögben próbálja megtalálni a helyét. Igen, és hát ugye ez nyilván nagyon nehéz. Tehát, hogy is mondjam, hogyha amíg valakinek nincs terhes felesége, vagy amíg nincs gyermeke, addig könnyű ezekben a kérdésekben ugye határozottan és sarkosan állást foglalni, de hogyha valakinek van, akkor tudja, hogy ilyen esetekben másképp vetődnek fel a kérdések. Nem arról van szó, hogy a Petőfi nem akar elmenni a csatatérre, mert utána többször is elmegy és kiválóan és vitézül viselkedik. És hát ugye tudjuk, hogy a végén gyakorlatilag hősi halált hal egy vesztes ütközetnek a végén, hanem arról van szó, hogy megpróbálja ezeket valamilyen módon összeegyeztetni, és hát hogyha nem sikerül, akkor mondjuk akár a formális szabályokon is hajlamos magát túltenni. Látjuk ugye a szabadságkérelmének az ügyét, kérhetne béke alkalmazást adott esetben, de ez meg idegen a személyiségétől. És hát ugye 49. januárjában jelentkezik szolgálattételre az akkor épp helyettes hadügyminiszter Fetter Antal vezéről nagynál a hadügyminisztériumban, aki hát egy ilyen nagyon sarkos, forsiftos úriember, és hát aki rosszalja azt, hogy a Petőfi nincs nyakra való.
ugye ez az előírt egyenruha tartozék, hanem a Petőfi kigombolt ingel, a la Hamlet, ahogy később Mészáros Lázár mondta, úgy megy be, lehet, hogy talán még kardot sem kötött, ez bizonytalan a források alapján, és hát ugye Fetter kioktatja, és Petőfi állítólag annyit morog a bajsza alatt, hogy majd kötök én neked nyakra valót kötélből. Ugye ez megint nem egészséges dolog hadügyminiszterrel szemben, utána pedig levelet ír Kossuthnak, amelyben szabályosan följelenti Fettert, azt írja neki, hogy nem akar vele még egyszer beszélni, mert különben megcáfolva találná azt a meggyőződését, hogy a bakonyi kanászok a legcivilizálatlanabb emberek a világon. Tehát mondjuk humora az kétségkívül van, de ezzel a humorral és ezzel a hozzáállással nagyon nehéz a hadseregben érvényesülni. És Kossuth az, aki lényegében kimenti ebből a helyzetből, mert ugye elküldi futárként Bemapóhoz. És ugye ekkor kezdődik a nagy szerelem Bemapóval. Tudnélik Petőfi január végén éppen a Bem nagyszeben elleni támadásának a kudarcát követően érkezik meg a szelindeki táborba, és hát ugye a két egyformán elviselhetetlen alak valahogy nagyon egymásra talált. Tehát Bem sem volt egy könnyű természet, ő is szinte mindenkivel összeveszett, de Petőfivel valahogy megérzik egymásban a zsenit. És nyilván az is jó, tehát, hogy a Petőfi kiválóan tudott franciául írni is, meg beszélni is. A Bem szerintem a lengyelen kívül a francia volt még az a nyelv, amin jól meg tudott nyilvánulni, és hát biztos tetszett neki ez a forradalomért lelkesedő, lobogó fiatalember, aki hát azonnal beleszeretett magába Bembe, ugye mindenfélének elmondta, hogy Hannibal, meg Napóleon, meg hasonlók, és hát ő lesz az, aki a Bemnek a legfőbb propagandistája is lesz. Tehát vesztes hadjáratról olyan költeményeket, meg olyan dicsimuszokat, mint amilyeneket a Petőfi írt mondjuk a közlönybe tudósításként, meg versként az erdélyi hadseregről szóló versben, olyanokat nem nagyon szokás írni, és ez is mutatja, hogy Petőfi tökéletesen tisztában volt a propagandának a jelentőségével, tehát hogy nem csak egy győzelemért lehet megdicsőíteni egy hadvezért, hanem azért is, hogyha a kudarcok közepette mindvégig kitart, és mindvégig állja a sarat, és megpróbálja helyrehozni a dolgokat. Ugye Petőfi végigcsinálja azt a nagy visszavonulást Vízakna és Déva között február 4-e és 8-a között, amikor hát gyakorlatilag az erdélyi hadseregnek az ott lévő része elveszíti a létszámának a jelentős részét, elveszíti a tüzérségének a nagy részét, de már nincs ott a visszacsapásnál a piski ütközetben, mert Bem elküldi futárként Debrecenbe, többek között azért is, hogy hadd nézze meg Mábut közben a családját. Na most Petőfi jelentkezik Mészáros Lázár hadügyminiszternél, megint a szokásos, nem előírásos ruházatban, meg néhány napot késik is magával a jelentkezéssel, és hát Mészáros is így a maga joviális, vagy nem annyira joviális modorában, hát ugye megleckészteti Petőfit, hogy hát hogyha valaki ugye a forradalomban első akar lenni, akkor mondjuk az engedelmességben is, meg a katonai szabályok betartásában is legyen első. És Petőfi nyeli-nyeli befelé a dühét, és akkor valamit ott mormog a bajsza alatt, és hát megint ugye a nyakra való az egyik probléma. És lényeg az, hogy másnap levelet ír Mészárosnak, amiben közli, hogy ő nem akarja, hogy még egyszer a nyakra való nélkül őt leckésztessék, mert ő már tette eleget a magyar függetlenség és a forradalom ügyeiért, és hogy ő inkább lemond a honvéd századosi rangjáról. Sőt, aztán a radikális március 15-e című lapban nyakra való címmel egy szatírát ír a hadügyminiszterről. Úgyhogy még nincs elfogadva egyébként a lemondása. Ami hát ugye megint nem egészséges dolog, hát Mészárosnak is van némi humorérzéke már, hogy ő meg a Petőfinek a lemondó levelét közreadja a közlönynek a hasábjain, tehát a hivatalos labban, hogy lássák, hogy a hadügyminisztérium milyen ügyekkel kénytelen foglalkozni, és hát megint itt van az óriási botrány, és megint Kossuth az, aki a Petőfi hóna alá nyúl, és megint elküldi futárként Bemhez, aki visszaadja neki a századosi rangját, ugye egészen a március 2-3-i megyesi ütközetig együtt vannak az erdélyi hadjáratban, de aztán Petőfi megbetegszik, és kénytelen Kolozsvára utazni, és ott van március 14-én, és 14-én pedig futárként Csányi László teljhatalma országos biztos küldi előtt Debrecenbe. Ami azt jelenti, hogy Petőfinek ugye ez az egyetlen március 15-i évforduló, amit megél, és nincs ott sem a kolozsvári ünnepségeken, mert hogy onnan már elindul hajnalban, és nincs ott Debrecenben sem, mert oda meg valamikor az éjszakai órákban érkezik meg gyorskocsival. Tehát a forradalom első évfordulóján szolgál a költő, és nem pedig ünnepel, és nem pedig őt ünneplik ebben a tekintetben. Bocsánat, ezek szerint ünnepelték. Ugye magát a napot ünnepelték, hogyha Petőfi ott lett volna, akkor nyilván ő lett volna az egyik nevezetessége ennek az ünnepnek, de arról nem tudunk egyébként, hogy magukon az ünnepségeken szóba került volna a neve. Tehát általában ugye március 15-e, alkotmány, függetlenség, szabad Magyarország, stb. Ezekről volt szó a szónoklatokban és egyebekben. Már az első évfordulón. Már az első évfordulón. Nagyon érdekes, ugye, hogy Kossuth sincs ott egyébként március 15-én Debrecenben, és ő azt írja a feleségének a cibakházi táborból, hogy hát nem tudom, hogy mit ünnepeltek ezen a napon, mert egy kis pesti lármán kívül egyéb nem történt. Tehát ugye az előző évi forradalmat ő egy kis pesti lármának nevezi. Holott tudhatná, hogy azért történt egyéb is Pozsonyban, meg aztán Bécsben. Hát ugye az embereknek nem mindig van érzékük mások dicsősége iránt.
Na most ugye Petőfinek annyiból sincs szerencséje, mert hogyha néhány órával később indítják el, akkor ő vihette volna Debrecenbe azt a hírt, hogy Bem elfoglalta Nagyszebent a császári királyi csapatoktól, ami hát ugye Erdély felszabadításának a fordulópontjává válik, de hát ehelyett ilyen PIMF adminisztratív ügyekről szóló iratokkal volt kénytelen elutazni, és hát aztán utána kivételesen nem vész össze senkivel Debrecenben, amikor ott van, visszatér Bemnek a táborába, valamikor ott március végén, és Bem kitünteti a magyar katonai érdemrendnek a harmadik osztályával. Tehát egy katonai kitüntetésben is részesítik, és hát aztán utána Bemnek a társaságában csinálja végig a déledi hadjáratot, amikor megpróbálják elfoglalni Gyulafehérvárt, ami nem sikerül, utána pedig hát egészen május első napjaig a bánsági hadjáratban szintén Bemnek az oldalán vesz részt. Valóban, hát ugye ilyen parancsőrtisztként, meg segédtisztként működik, a Bem hadi jelentéseinek az egy részét is egyébként ő írja, tehát a Honvédelmi Bizottmány iratanyagában a Petőfi gyöngybetűivel vannak ott ezek a francia nyelvű hadijelentések, és hát úgy tűnik, hogy minden rendben lesz, mert ugye Bem a csatatéren tanúsított vitézségéért őrnagyi kinevezésben részesíti, amit persze a hadügyminisztériumnak meg kell erősítenie, de hát félig már ki van töltve, úgy tetszik a diploma. És május első napjaiban Bem megint futárként elküldi Debrecenbe, ahol hát aztán a Petőfinek a sorsa egy újabb szerencsétlen fordulatot vesz, mert ezúttal pedig az újabb helyettes hadügyminiszterrel, Klapka Györggyel sikerül összeakasztani a bajuszát. Ebben egyébként nem annyira Petőfi a hibás, hanem arról van szó, hogy Bem, amikor kijött a bánságba, akkor ő úgy tudta, hogy Kossuth, illetve a hadügyminisztérium az ő parancsnoksága alá rendelte az Aradon lévő magyar ostromsereget. És hát ennek szellemében elkezdett ennek az ostromseregnek az egyes egységeivel rendelkezni. Na most az ostromsereg parancsnok a Vécsei Károly tábornok erről semmit nem tudott, mert hogy elfelejtették erről értesíteni, és hát ő közölte Bemmel, hogy csak rajta keresztül mehetnek ki ezek a parancsok, illetve a Bem által diszponált csapatokat visszarendelte magához. Ennek egyébként nem volt ténylegesen komolyabb következménye a hadműveletek tekintetében, de Bem iszonyatos méregbe gurult és följelentette Vécseit a Honvédelmi Bizottmánynál, sőt, ezzel nem elégedett meg, hát ilyesmi megesik általában katonák között, hanem a feljelentő levelet magyar fordításban közzétette az erdélyi hadseregnek a félhivatalos lapjában a Honvédben. És amikor Petőfi megérkezik Debrecenbe, akkor ugye ennek a híre már eljut odáig, már március 15-ében is megjelenik a feljelentő levél, hát ugye, hogyha botrány van, azt általában a szabad sajtóba át szokták venni, és mindenkinek meggyőződése az, hogy egyrészt, hogy Petőfi volt az, aki lefordította a hadijelentést, mint Bemnek a segédtisztje, ez egyébként simán elképzelhető, másrészt pedig, hogy nem is a Bem felhatalmazásával, hanem a Bem engedélye nélkül tette közzé ezt a bizonyos feljelentő levelet. És amikor a Petőfi megérkezik és jelentkezik a hadügyminisztériumban, akkor ugye Klapka György tábornok alaposan lebarmolja a lábáról, megvádolja azzal, hogy ő volt az, aki saját kút fejéből közzétette ezt a hadijelentést, és Petőfi hiába tiltakozik, és hiába hivatkozik a saját becsületszavára, hát Klapkának ez nem elég. Mire Petőfi megint dübegorul, lemond, amíg meg sem erősített őrnagyi rangjáról, közben értesül arról, hogy az édesapja még márciusban meghalt Budapesten, és hogy az anyja is a halálán van, ugye Budáról és Pestről a várat leszámítva ekkora már kivonulnak a császári csapatok, és hát Petőfi úgy dönt, hogy akkor elmegy a haldokló édesanyját meglátogatni, de útközben még szolnokról ír egy meglehetősen durva levelet Klapkának, amiben egyrészt követeli, hogy Klapka kérjen tőle bocsánatot, erősítse meg az őrnagyi rangját, és hogy békeidőben ő egyébként kihívta volna párbajra, és lelőtte volna, mint egy verebet, mert ő meglehetősen jól lő, de hogyha Klapka eleget tesz a követeléseinek, akkor eltekint ezektől a következményektől. Na most ugye ez a mindenfajta katonai reglamának a felrúgása, mert ugye még nem fogadták el a lemondását, Klapka utasította, hogy maradjon Debrecenben, és így tovább, és így tovább, és hát ugye Petőfitől pedig megy egy ilyen meglehetősen durva és goromba levél a helyettes hadügyminiszternek. Még ebből sem lenne baj, de a kormány megbízásából Klapka május közepén a fővárosba utazik, ahol találkozik Petőfivel és letartóztattatja. És fönnáll annak a lehetőség, hogy hadbíróság elé állítják, hogy szolgálati helyengedély nélküli elhagyása és egyebek miatt. És hát szegény Petőfinek addigra már meg is hal az édesanyja, és Görgei, akinél szintén jelentkezett még, amikor a fővárosba érkezett, valószínűleg Bemtől vitt valami üzenetet a fővezérnek. Ugye Görgei is nagy rokon szemvel van a költő iránt, később egy visszaemlékezésében azt írja, hogy a kedvenc költőjéről van szó, ez lehet, hogy igaz, lehet, hogy nem. Ugye Görgei lép közbe, és ő mondja azt a Klapkának, hogy hagyja a fenébe szegény Petőfit, hát az édesanyja most halt meg. Jó, költő, ismerjük ilyenek, és így tovább, küldenek két tisztet a Petőfi nevében, akik bocsánatot kérnek a Klapkától, és akkor hát ugye ezzel az ügy le van rendezve. Petőfi egyébként ír egy verset Klapkához is, egy Goromba tábornokhoz címmel, de ezt már nem teszi közzé, ez csak valamikor a
1870-es, 80-as években látnak világot nyomtatásban, de lényeg az, hogy megint lemond a honvéd tiszti rangjáról. Na most ugye a hivatalos szerveknek a jó indulata, amíg Görgei a hadügyminiszter, addig nem fogadják el a lemondását. Tehát június végig bent tartják a seregben, ami azt jelenti, hogy addig fölveheti a századosi fizetését. Amúgy elég rosszul áll anyagilag, a BEM-től kapott csatalovát is kénytelen eladatni Debrecenben, hogy a családjának kenyeret tudjon venni. És ekkor pedig Szemere Bertalan belügyminiszter és miniszterelnök nyúl a hóna alá, mert hogy megveszi tőle a Honvéd című versét, több ezer példányban megrendeli, és én nem tudom, példányonként egy vagy két garas honoráriumot kap a Petőfi, ami hát ugye ebben a példányszámban egy óriási honorárium, magyar költő addig versére kor honoráriumot még nem kapott, és hát ez lehetővé tenni a Petőfi számára, hogy úgymond egy kicsit normális életet teremtsen magának. Ugye először elmegy a családjához Nagyszalontára, fölhozza őket a fővárosba, aztán jön az újabb császári támadás, és akkor Petőfi, akit Kossuth fölkér arra, hogy a főváros védelme érdekében ugye lelkesítse fel a népet, és tartsanak nagygyűlést a Nemzeti Múzeumnál, ezt el is fogadja, de aztán a kormány lefújja az egészet a császári fősereknek a Győr elleni támadása következtében. Szóval a lényeg az, hogy Petőfi ezek után úgy dönt, hogy akkor ő abba hagyja a forradalmasságot, és leutazik Mezőberénybe az unokatestvérének, Hornai Petri Csomának a családjához, és úgy gondolja, hogy akkor itt kibekeli az eseményeket, majd valami olyan csak lesz. És ott is van július közepén, amikor Futár érkezik hozzá Bemtől, aki átértesül Bem Petőfinek a leveleiből mindarról, ami Petőfivel történt, és Bem magához hívja, és Petőfi úgy dönt, hogy az egyik jó barátjának, Egressy Gábornak, a híres színésznek a társaságában, hát akkor ő hátrahagyja a családját Mezőberényben, és elmegy Erdélybe, és csatlakozik Bemhez. És hát aztán így indul el az utolsó útjára, július 25-én Berecken találkoznak Bemmel, aki akkor jön vissza éppen a Moldvába intézett hadjárata után, visszaadja Petőfinek a meg nem erősített őrnagyi rangját, levelet írat a hadügyminisztériumhoz, hogy igenis Petőfi joggal viseli az őrnagyi rangot, és tessék megerősíteni, és így tovább, és így tovább, és hát beosztja a saját törzsébe. És hát így indul meg aztán az utolsó hadjáratára, ami a Segesvárfehéregyházi ütközetben végződik. Hát ez egy nagyon hosszú regény visszatérő elemekkel. Erről az utolsó útról beszéljünk még egy kicsit, mert itt azt hiszem, hogy nagyon sok gondolat van meg az utóbbi időben. Az újságolvasó hallgatók is nagyon sokat hallhattak erről. Mit tudunk arról, hogy mi történik Segesváron? Mármint a csatában. Ugye Bemnek meglehetősen nehéz feladata van az erdélyi hadszíntéren, mert hogy a vele szemben álló császári királyi és főleg orosz erők, ezek túlerőben vannak. Nem csak számszerű túlerőben, hanem minőségi fölényben is vannak az ott lévő magyar csapatokkal szemben. Ugye azok a harcedzett erdélyi zászlóaljak, amelyek végigcsinálták a tavaszi és téli hadjáratot, azok egy részét Bem elvitte magával a bánsági hadjáratba, és ott is hagyta őket helyőrségi szolgálaton. Tehát az erdélyi hadseregnek a jelentős részét, felét, de lehet, hogy annál valamivel többet, 1849. április-májusában frissen felállított, nem kellően kiképzett, és nem kellően fölfegyverzett, és nem kellően fegyelmezett zászlóaljak alkotják. A tetejében ezek többnyire erdélyi kiállításúak, ami azt jelenti, hogy ha súlyos csapás éri őket, akkor ugye szétszaladnak a szélrózsa minden irányába, és hazamennek. Tehát mondjuk egy Pozsony környékén felállított zászlójnak a tagjai már csak azért is együtt maradnak, mert nem tudnak hova menni, de egy három széken vereséget szenvedett három széki zászlójnak a tagjai, azok azt mondja, megette a fene az egészet, akkor hazamegyünk Fatornyos falunkba. Ezt nem kompenzálja az, hogy a saját szűkebb pátriájukért küzdjenek? Valamilyen szinten természetesen kompenzálja, de mondjuk a harmadik vereség után már nem biztos, hogy akkora a lelkesedés, vagy hogyha elfogy a lőszer, vagy látják, hogy sokkal jobban felszereltek az ellenség oldalán lévő hasonló alakulatok. Szóval a lényeg az, hogy Bemnek nagyon nehéz a feladata. Egyrészt ugye meg kell akadályozni azt, hogy az oroszok kijussanak a Maros völgyében Erdélyből a magyar alföldre, a magyar fősereknek a hátába. Másrészt viszont meg kell akadályoznia azt is, hogy az oroszok vagy az osztrákok megszállják a Székelyföldet, ami Bemnek a legfőbb hadműveleti bázisa, ugye innen tud hadianyagot szerezni, ott van a Gábor Áronféle ágyúöntés, lőszergyártás, egyebek. Itt lehet friss erőket a határőri kereteknek a felhasználásával újra és újra mozgósítani. Na most ugye a Székelyföld az Erdélynek a keleti részén van, a Maros völgyének a kiárat az meg a nyugati részén, tehát ugye valahogy úgy kell táncolni, hogy mind a két irányba megakadályozza mind az oroszokat, mind az osztrákokat a határozott fellépéstől. És Bem július végéig, augusztus elejéig ezt többé-kevésbé sikeresen műveli. Tehát szinte minden egyes regionális hadjáratban inkább vereségeket szenved, mint győzelmeket arat, de mindig sikerül visszafordítani az éppen aktuális veszélyes hadoszlopot, akár a Székelyföld, akár pedig ugye a nyugati irány felől.
Július végén kezd elfogyni a szufla és kezd elfogyni a tér. Ugye akkor értesül arról, hogy a Székelyföldet most már nagyon komoly veszély fenyegeti, és hát ugye ott van a Lüders orosz gyalogsági tábornok által vezényelt főoszlop, ami hát legalább egy olyan 8 és 10, de lehet, hogy 12 ezer fő, amely Segesvár környékén összpontosul, és hát erről nem lehet tudni, hogy merre fognak tovább menni. Tehát lehet, hogy a Moros völgyének veszik az útjukat, ezeket mindenáron meg kell állítani. És Ben azt találja ki, hogy neki nincs elegendő saját ereje, hogy három irányból fogja megtámadni Lüderst Segesvárnál, Kőhalom felől a Dobai József különítményével, Kolozsvár felől jön Kemény Farkas ezredes egy több ezer főre tagsált ottani erővel, illetve Bemnek a Moldvából visszahozott és az egyéb területekről összeszedett erői vannak még ott, ez egy olyan 3000 fő. Ha mindent összeszámítunk, akkor hát majdnem egyenlő létszámmal vett volna részt az összecsapásban Lüdersnek az erőivel, de az ilyen több irányú támadások azok mindig nagyon kockázatosak, főleg, hogyha valamelyik fél nem érkezik meg. Itt pedig ez következik be, ugyanis a Dobai féle különítményt Kőhalomnál július 30-án megverik, tehát az biztos, hogy nem fog megjönni. 31-ére tervezi be magát a támadást. A Kemény Farkas féle különítmény az pedig csak valamikor augusztus 1-én érkezik meg, nem is Segesvárra, hanem Marosvásárhelyre, ahonnan még legalább egy napi járóföld, sőt, annál valamivel több, amíg ugye Segesvárra odaérnek. Tehát tényleg az, hogy a három oszlopból egy van, amelyik ott van a csatatéren, ez a Bennek az oszlopa. Ez a kiindulás alkalmával olyan 2800-3000 fő körül lehet, és Benn ugye Székely keresztül felől, tehát egy ilyen nagy kerülővel közelíti meg Segesvárt, de útközben értesülve a Székelyföldnek a veszélyeztetett helyzetéről, egy további zászlóaljat is útnak indít Gál Sándor ezredesnek a megsegítésére. Tehát összességében egy olyan 2100-200 fővel támadja meg a Lüdersnek a több mint 8000 főnyi főoszlopát, ami hát végképp nem tartozik az egészséges dolgok közé. A Lüders, amikor a támadás július 31-én megkezdődik, akkor ő azt hiszi, hogy itt valami magyar elterülő támadásról van szó, és órákig nem veti be az erőinek az ömét, mert azt hiszi, hogy Marosvásárhely felől jön majd a főerő. És órák múlva ébred rá arra, hogy nincsenek főerők, hanem a Bem ezekkel a csekély erőkkel próbálkozik. Na most ugye Petőfi, aki csatlakozott Berecken Bemnek a seregéhez, ő Marosvásárhelyen hát neki állt egyenruhát csináltatni, ami természetszerűleg nem készült el, és hát ugye Bem is mondta neki, hogy maradjon hátra, mert hogy nem tud neki beosztást adni, de Petőfi nem bírt a vérével, és július 30-án, amikor Bemnek a csapatai elindulnak Marosvásárhelyről Segesvár felé, akkor ő csatlakozik az elvonulókhoz. Székely keresztúron tölti az utolsó éjszakáját. Ugye egyenruhája nincs, az hátra marad Marosvásárhelyen. Bocsánat, korábban se volt neki? Vagy korábban nagy valószínűsége valami azért lehetett, de nem tudni, hogy mi lett vele egyébként. Ugye az egyenruházati fegyelem egyébként nem volt erős oldala a magyar hadsereg tagjainak a legfelső szintől egészen a legalsóig, tehát még a tisztikaron belül is számtalan ilyen ruházati anomáliáról beszélhetünk. Nem tudni, hogy mi lett a korábbi századosi egyenruhájával, hogyha egyáltalán volt neki, de lényeg az, hogy a források egybehangzó tanúsága szerint polgári ruhában volt ott, és hát ugye a 31-én, amikor megkezdődik a támadás, akkor Petőfi maga is ott lébecol az első sorokban a magyar balszárnyon, az Ördögerdőben, ahol Benn megpróbálja áttörni Lüdersnek az állásait, és amikor találkozik Bennel, akkor Benn hátra zavarja, mondván, hogy Petőfi úr magának is semmi keresnivalója nincs, menjen a hátulsó vonalakba. És végül is Fehéregyháza községeben, illetve Fehéregyháza községnek az előterében ott van a magyar orvosi ellátás, meg ott vannak a élelmezési szekerek, meg egyebek. Voltak éppen tévesen beszélünk egyébként segesvári ütközetről, mert ez alapvetően inkább egy Fehéregyháza segesvári ütközetről lehet beszélni. Ugye magán Segesváron semmifajta összecsapás nem folyik, hanem csak a városnak az előterében lévő erdőségben, illetve mezőkön. Szóval a lényeg az, hogy Petőfi ott van egészen addig, amíg az elsőprő nagy orosz támadás meg nem indul, és akkor veszi futóra a dolgot. Találkozik Gyalókai Lajos századossal, akivel a téli hadjárat időszakából ismerik egymást, Gyalókai maga is a Bem törzskarának a tagja, és Gyalókainak van egy szekere. És felajánlja Petőfinek, hogy meneküljenek együtt. És a Petőfi azt mondja neki, hogy hát akkor itt az űrzavar, hogy szerintem a szekeresed megszökött a lovaiddal meg a szekereddel együtt, hogy én megpróbálok inkább gyalog menekülni, neked sem fog sikerülni, gyere velem. Hát ugye Gyalókai azért csak megkeresi a szekerét, ő sikeresen el is jut visszavonulás közben a következő településre, Petőfi pedig hát futva próbál menekülni a Fehéregyházáról Héjasfalvára vezető úton. Az utolsó, aki látni véli, az egy lengyel József nevezetű sebészorvos, aki nem honvéd orvos, de hát ott a környéken praktizál, és hát ilyen, mint egy önkéntesként, vagy félig meddig önkéntesként vesz részt a sebesült honvédeknek az ellátásában. Ugye neki is van egy rossz gebéje, annak a segítségével meg tud menekülni. Petőfi viszont nagy valószínűséggel belekerül a bekerítő orosz lovasságnak a gyűrűjébe,
és hát valahol ott Fehéregyháza és Héjasfalva között szúrják le, ölik meg valamilyen módon, és nem tudjuk, hogy egy tömegsírban nyugszik, vagy nem tudjuk, hogy egy egyéni sírba temették el, vagy pontosan mi történt vele. Lényeg az, hogy 1849. július 31-e után az élő Petőfiről semmifajta adatunk nincs. Fontos hangsúlyozni, hogy az ütközetben fogságba kerül egy Bauer Lajos nevű őrnagy, aki szintén jó ismerőse Petőfinek még a téli hadjárat időszakából, és Bauer néhány nap raboskodás után visszaszökik az orosz fogságból a magyar oldalra, és ő nem találkozik a foglyok között Petőfivel. Ezt elmondja aztán később Egressy Gábornak, ugye a Petőfi jó barátjának. Ez szerintem egy meglehetősen egyértelmű bizonyítéka annak, hogy Petőfi nem lehetett a foglyok között. Márpedig, ha nem volt a foglyok között, és senki nem látta a ütközetet követően, akkor egyetlen egy lehetőség marad az, hogy hősi halált halt az összecsapás folyamán, és hát nem tudunk semmi másról. Az a gondolat, hogy valahogy ő fogságba került és elvitték Szibériába, annak ennyi az alapja, hogy egyáltalán Szibériába kerültek-e a foglyok, vagy mi történt a foglyokkal? Igen, hát itt ugye nagyon fontos hangsúlyozni, hogy ez a szibériai deportálás, mint lehetőség, ez benne volt a magyar közgondolkodásban. Tehát 1848 áprilisában már Jókai Mór az Életképekben ír egy ilyen szatírát arról, hogy hol leszünk egy év múlva, és ugye arról ír, hogy az összes magyar sajtómunkást, a konzervatív sajtótól a radikálisokig, ezt mind elvitték a muszkák Szibériába, és egymást látogatják lovasszánon, és vodkát isznak, és mit tudom én, iszák a teát a szamovárból, meg medvére vadásznak, meg hasonló. Tehát, hogy ez ilyen viccelődés szintjén benne volt. Sőt, 49 nyarán például Bem azzal lelkesítette, vagy ijeszgette a székelyeket, hogyha nem harcolnak rendesen, akkor az orosz cár el fogja őket vinni rabként Szibériába, és óriási benépesítetlen területek vannak, és akkor ott fognak ugye székelyként, hát ugye a civilizáció érdekében, de az orosz cár szolgálatában működni. Tehát ez benne volt a közgondolkodásban. Ugye az orosz és az osztrák fél, amikor megállapodnak a magyarországi intervencióról és ennek a részleteiről, akkor június 10-én Varsóban kötnek egy szerződést. Ez a szerződés, ez főleg az orosz hadsereg ellátásának a kérdéseit szabályozza, tehát hogy mit fizetnek az osztrákok, és hogyha az osztrákok nem látják el őket és nem tudnak fizetni, akkor az oroszok mire vannak följogosítva. De van benne egy pont, ami a hadifoglyokról intézkedik, és ez úgy szól, hogy a két fél kölcsönösen kiadja egymásnak egymás alatt valóit. Ez ugye értelemszerűen azt jelentette, hogy mindenki, aki magyarországi, illetve erdélyi lakos, az első Ferenc József császár alattvalója, tehát őket kiadják az osztrák császárnak, és mindenki, aki Orosz-Lengyelország területén született, az pedig ugye első Miklós orosz cár alattvalója, tehát neki fogják kiadni. Miért volt erre szükség? Azért volt erre szükség, mert a magyar hadseregben szolgált egy csomó olyan lengyel a lengyel légióban, akik az orosz-lengyel területekről szöktek át Magyarországra, és a cár ezekre igényt tartott. Tehát azt gondolta, hogy majd ő rendszabályozza őket, és valóban elküldi őket Szibériába, hogyha már erről van szó. A galíciai lengyeleket, akik ugye osztrák alattvalók, azokat viszont kiadták volna, és ki is adták minden esetben Ausztriának. Tehát amennyire tudjuk, ezt a megállapodást a két fél betű szerint betartotta. Nincs semmifajta tudósítás arról, hogy az oroszok széles jókedvükben vagy a saját kútfűjükből akár egyetlen egy osztrák alattvalónak minősülő szemét elvittek volna, és nincs tudomásunk arról sem, hogy mondjuk az osztrákok ne adták volna ki azokat a lengyeleket, akik Orosz-Lengyelországban születtek. Persze a többség meg volt esze, inkább elmentek Törökországba, mint sem, hogy ez bekövetkezzen. Annyira betartották, hogy amikor 49. júniusában az oroszok elfoglalják Brassót, ott fogságba ejtenek egy Sidlovszki nevezetű honvédszázadost. Ez korábban, ez ugye egy lengyel név, és valóban lengyel születésű volt az illető. Ez a Sidlovszki, ez korábban a császári királyi hadseregben is szolgált tisztként, és 49. márciusában állt át a magyar oldalra, amikor a magyarok foglalták el Brassót. Na most, hogy amikor orosz fogságba kerül, akkor ő hát azt már tudja, hogyha kiadják Ausztriának, az minimum egy hadbírósági eljárás. Esküszegés, felségárulás, stb. Hát itt jó esetben kinéz egy rangvesztés, várfogság, de rosszabb esetben még egy halálos ítélet is összejöhet fegyveres lázadásban és ugye felségárulásban való részvétel miatt. Főleg, hogyha tényleges állományú katonaként követi el ezt. És a Sidlovszki azt mondja az oroszoknak, hogy hát ő mennyire őrül, mert ő első Miklós őfelsége alatt valója, mert ő Orosz-Lengyelországban született. És hát az oroszok is megörülnek, és azonnal el is viszik magukkal. És a Sidlovszki menet közben rájön arra, hogy hát itt nagy valószínűség előtt nem fogják szabadon bocsátani, hanem ebből egy szibériai deportálás lehet. És hát ha már az embert bebörtönzik, akkor már mondjuk inkább Ausztria vagy Csehország területén történjen, mint hogy Szibériába küldik. És Kijev környékén a homlokára csap, és azt mondja, hogy hát ő nem tudja, hogy miről van szó, mert hogy ő első Ferenc József alattvalója, ő Galíciában született. Na most az oroszok minden további nélkül elvihetnék magukkal, mert hazudott is, lengyel is volt, senki nem kereste volna,
De írnak a császári királyi hadügyminisztériumnak, és kérik, hogy hát nézzék meg a személyi aktáját, hogy most akkor hol született ez a derék ember, hogy ott kikeresik a személyi lapját, megállapítják, hogy valóban Galíciában született, visszaírnak a muszkáknak, akik hát postafordultával vissza is küldik Sidlovszky százados uramat a császáriaknak, hadbíróság elé állítják, halára már nem ítélik, csak várfogságra, amiből hát több élet le is ül, aztán utána Magyarországon telepszik le. Tehát ez szerintem egy meglehetősen egyértelmű bizonyíték amellett, hogy mennyire betartotta a két fél az egyezményt. Olyasmiről tudunk, hogy magyar hadifoglyokat kivittek a Kárpát-medencéből, biztonsági okokból, tehát nehogy Bem véletlenül kiszabadítsa őket az erdélyi hadjárat folyamán, és az volt a terv, hogy Havasalföldről, Moldván keresztül fölküldik őket Bukovinába, onnan Galíciába, hogy ott aztán a császári hatóságok besorozhassák őket. De miután időközben véget értek az erdélyi hadműveletek, ezt a hadifogoly szállítmányt is visszavitték ugyanúgy Havasalföldről Erdélybe. Nyilván útközben volt egy-két halott, mert hogy kolera járvány volt, nyár volt, nem volt megfelelő az egészségügyi ellátás, de olyanról nem tudunk, hogy ezek közül akár csak egy is orosz felségterületre került volna. Tehát én azt gondolom, hogy az egész meskete, amit a múlt század 1860-as éveitől, aztán utána főleg a 70-es évektől, illetve a 19. század 60-as 70-es éveire gondolok, és utána pedig az 1980-as években újra felújult, en mögött semmifajta ténybeli alátámasztás nincs. Kedves hallgatók, köszönjük, hogy eljutottál ideig. A digitális legendáriumot megtalálod YouTube-on, Facebookon, és hogyha valamelyik podcast megosztó oldalon hallgatsz minket, akkor kérlek, hogy értékeld az adást, hogy minél többekhez eljussunk. Zárásként pedig azt szeretném kérdezni, hogy tudjuk, hogy milyen költő volt Petőfi, tudjuk, hogy milyen forradalmár volt, milyen katona volt Petőfi. Ez egy nehéz kérdés, hogyha a személyes kvalitásairól van szó, tehát mondjuk, hogy ő bátor ember volt-e, bátran viselkedett-e az ütközetekben, akkor ez kétségkívül igen. Ugyanakkor nem illett bele a hadseregbe. Tehát annyi függelemsértést elkövetett, mint égen a csillag, vagy amit ilyen rövid idő alatt el lehetett követni, egyszerűen nem vette tudomásul, hogy ez egy hierarchikus szervezet, ahol időnként olyan parancsoknak is engedelmeskedni kell, amelyek nem tetszenek neki, és nem az ő egyéni tetszésén múlik az, hogy mik azok az utasítások, amelyeket követ, és mik azok, amiket nem, és hogy egy forradalmi hadseregben is fegyelemnek kell lennie, és az, hogy valaki országosan ismert költő, országosan ismert közéleti személyiség, ez nem jelent felmentést a katonai fegyelem szabályának a betartása alól. Tehát ő egy testidegen jelenség volt, hogyha úgy tetszik a magyar honvédseregben, ugyanakkor tegyük hozzá, hogy amit egyénként, harcoló katonaként meg lehetett tenni, azt ő a maga módján teljesítette. Nem volt szerencséje ezekkel a konfliktusokkal, de ezeknek egy jelentős részét ő maga okozta saját magának. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen is.